A Szügyi Körzeti Általános Iskola szülői munkaközössége jótékonysági bált szervezett az iskola berendezéseinek, felszereléseinek bővítése érdekében. A jó ügyet, a nemes célt sokan támogatták, a hajnalig tartó mulatságon 150-en vettek részt. A vendégeket a település polgármestere, Markó Antal köszöntötte, aki elmondta: a bál főszervezői a rendezvény előtti napokban felkeresték és arra kérték elsősorban a község lakóit, intézményeit, cégeit és vállalkozóit, hogy támogassák az iskolát. Kitartó és lelkiismeretes munkájuknak és persze a segítőknek köszönhetően fél millió forint gyűlt össze. Ezt az összeget a szülői munkaközösség tagjai adták át jelképesen Szalai Istvánné intézményvezetőnek. Az átadás után az intézmény pedagógusai Egy nap az iskolában című műsorukkal szórakoztatták a vendégeket. A jótékonysági bálon természetesen volt zene, tánc és tombola, mindez további 150 000 forintot hozott az iskola konyhájára. A pénzösszeg felhasználásáról a tanárok és a szülők közösen döntenek majd a gyermekek bevonásával.